gyere gyorsan. Hoppá, mondjuk ez az ugra-bugra, ez nem jó. Ne ugráltasd. Alacsonyabbra. Húzzad, Marszalkám, húzzad. Húzzad, Marci, húzzad. Morogjál, vedd a lapától, ne hagyd. Ne hagyd. Vedd el. Vedd el. Ne add neki oda, vedd el, aztán harapja az orrába megint. Beleharapod az orromba. Ez az. Ezt veszed? Hát figyelj, nem vagy te pitbull, Marsz. Dehogy is nem. Aha, megvan a síp. Még van. Azt mindig megtalálja most már. Egyébként nagyon okos, hát nálunk is, és olyan büszke volt a csipogtató tudományára. Amikor egyszer rájött, hogy ott a csipogó, onnastól kezdve addig keres. Ott az, azaz.